Lehet, hogy a tested figyelmeztető jeleket küld, amiket észre sem veszel. Mi van akkor, ha ezek felismerése akár az életed is megmenthetik? Most 15 olyan figyelmeztető jelet fogunk bemutatni, amelyeket sokan figyelmen kívül hagynak a mindennapok során, pedig ezek a rák jelenlétére utalhatnak. A rák jeleinek felismerése nem mindig egyszerű, különösen azért, mert számos ráktípus, például a hasnyálmirigy vagy agydaganat csak késői stádiumban okoz tüneteket. Éppen ezért rendkívül fontos ezeket a jeleket ismerni, hiszen minél hamarabb fedezzük fel az intőjeleket, annál hatékonyabban tudjuk kezelni a probléma forrását. Ezek a tünetek mind-mind tudományosan megalapozottak, szemben a rengeteg álhírrel, ahol a rákot, mint félelemforrást tüntetik fel. Célunk, hogy olyan átfogó ismerettel bővítsük tudástárad, amely akár a te vagy szeretteid életét is megmentheti. Állandó fáradtság. Szokatlanul fáradtnak érzed magad mostanában? Szinte úgy érzed, hogy minden egyes mozdulat kimerít? Az állandó fáradtság a rák egyik legkorábbi jele lehet. Ha az energiaszinted csökken, és sem az alvás, sem a pihenés nem segít, úgy erre mindenképpen érdemes odafigyelned. Fontos, hogy ez nem összekeverendő a megszokott fáradtsággal egy hosszú nap után, hanem mély, igazán kimerítő kimerültség, különösen a vérképző szervi rákok, mint a leukémia vagy a limfóma okozhatják ezt a tünetet, mivel ezek az állapotok megzavarják az egészséges vérsejtek termelését. Ezen kívül izomgyengeséget vagy zavartságot is tapasztalhatsz. Ezek olyan rákokra utalhatnak, amelyek befolyásolják a hormonháztartást vagy belső vérzést okoznak. Sokan úgy gondolják, hogy ez a mérhetetlen fáradtság csak a stressz negatív hozadéka lehet, azonban ez nem így van. Ha te is úgy érzed, hogy a fáradtságot szinte elviselhetetlen, úgy mindenképpen fordulj orvoshoz. Rendszeres fejfájás. Tapasztaltál már olyan fejfájást, amit szinte semmilyen gyógyszer nem képes orvosolni? Ha tartósan, minden nap 2 héten át ilyen jellegű fejfájást tapasztalsz, úgy fontos tudnod, hogy ez akár az agydaganat jele is lehet. Kísérő tünet lehet még a homályos vagy kettős látás, hallásromlás, valamint az arcsíbbadás. Ha ilyesmit tapasztalsz, ne halogasd a kivizsgálást. Görcsrohamok vagy más neurológiai eltérések szintén gyanúsak lehetnek. Ismételten fontos hangsúlyozni, hogy nem minden fejfájás típus utal agydaganatra. Azonban a fejfájások rendszeressége és súlyossága mindenképpen aggodalomra adhat okot. Kiütések és bőrfoltok. Bizonyos típusú kiütések azonnali orvosi figyelmet igényelnek. A leukémia egy vérképző szervi rák, gyakran jelentkezik bőrtünetekkel, amelyeket sokan félreértelmeznek. Figyeld meg, van-e apró, tűszúrásszerű pötty a bőrödön? Ezek nem fakulnak el nyomásra, pirosas, lilás vagy barnás színűek, és gyakran jelennek meg szoros ruházat vagy nyomás alatt álló területeken. A leukémia csökkenti a vérlemezkék számát, ezáltal a hajszálerek könnyen megsérülnek, ezek a pöttyök nem múlnak el, és gyakran társulnak hozzájuk véraláfutások vagy vérérzékenység. Széklet vagy vizeletszokások megváltozása. Amennyiben hirtelen, különösebb életmódbeli változtatás nélkül változást tapasztalsz a vizelésedben vagy székelésedben, úgy ezt semmiképpen se hagyd annyiban. A tartós hasmenés vagy székrekedés komoly problémát jelezhet, például vastagbél vagy gyomorrákot. Továbbá a fájdalmas vagy gyakori vizelés, gyenge vizeletsugár a prostata vagy hólyagrák jele lehet. Hasonlóan a fejfájáshoz nem minden emésztőrendszeri probléma utal rákra. Azonban, ha ezek a problémák rendszeresednek, valamint intenzitásuk erősödik, úgy érdemes lehet felkeresni házi orvosod. Állandó gyomorégés. A rendszeresen visszatérő vagy állandósuló, 3 hétnél tovább tartó gyomorégés mindenképpen figyelmet igényel. Ez akár nyelőcsőrákra is utalhat, különösen, ha a gyomorsav károsítja a nyelőcső nyálkahártyáját, és kialakul a Barrett-szindróma vagy Barrett-nyelőcső. Ez az állapot a refluxbetegség szövődménye, a nyelőcsőrák megelőző állapota, és jellemzően az 50 év felettieket érinti. Rendszeres sebesedések a szájban. Előfordulnak a szádban sebek vagy fehér foltok, amik nem múlnak el.
Az ilyen típusú sebesedések szájüregi rák jelei lehetnek, főleg dohányosoknál vagy rendszeres alkoholfogyasztóknál jelentkeznek. A leukoplákia állapota során fehér folt jelenik meg a nyelven vagy ínyen, ami a szájüreg daganat megelőző állapota, továbbá a nyelési nehézségek szintén aggodalomra adhatnak okot. Vér a vizeletben vagy székletben. A vér megjelenése a székletben vagy vizeletben rendkívül rémisztő lehet, és vannak esetek, amikor rákos állapotokra is utalhat. A piros, fekete vagy sötétbarna széklet, illetve rózsaszínes vagy vöröses vizelet vastagbél, végbélfolt, hólyag vagy prostatarákra utalhat. Hasonló tüneteket okozhatnak a különböző fertőzések és gyulladások, azonban ezeket sem szabad figyelmen kívül hagyni. Röviden, ha vért tapasztalsz vizeletedben vagy székletedben, úgy azonnal fordulj orvoshoz. Tartós köhögés vagy rekedtség. Ha 2 hétnél tovább köhögsz, vagy rekett a hangod, úgy egy kivizsgálás indokolt lehet. A tartós köhögés, főleg ha véres, a tüdőrák egyik jele lehet. A rekedtség, nyelési nehézség vagy torokfájás a pajzsmirigy vagy gégerák figyelmeztető jele is lehet. Túlzott véraláfutás. Ha gyakran keletkeznek rajtad véraláfutások, és nem tudod miért, az vérképzőszervi rákra, például leukémiára utalhat. A leukémia miatt a véralvadás romlik, ami gyakori orrvérzést vagy ínyvérzést is okozhat, valamint könnyebben jelennek meg a tested különböző pontjain véraláfutások. Szemfájdalom. A szemdaganatok, mint az uveális melanoma gyakran kezdődnek látászavarral. Ha homályosan látsz, fényvillanásokat tapasztalsz, vagy sötét foltot észlelsz az íriszeden, úgy vizsgáltasd ki magad egy képzett szemésszel. Különösen a világos szemű vagy világos bőrű emberek esetében fordulhatnak elő a felsorolt tünetek. Csontfájdalom. A rák okozta csontfájdalom nem múlik el, sőt, éjszaka rosszabbodik. Az oszteoszarkóma gyakran a hosszú csontokat támadja, és fokozatosan erősödő fájdalmat okoz. Ha duzzanatot vagy törést is észlelsz, úgy ne várakozz a vizsgálatokkal. Elváltozások a köröm alatt. Hihetetlenül hangzik, de a bőrrák, vagyis a melanóma akár a körömágy alatt is kialakulhat, amit szubunguális melanómának nevezünk. Kialakulása egyre gyakoribbá vált az utóbbi években, főleg azoknál a hölgyeknél, akik rendszeresen UV-körömlámpa alatt manikűröztetnek. Ritkán alakul ki, azonban rendkívül agresszív, tünetei között megjelenik a körmön megjelenő barnás csík, ami kiszélesedik. Új vagy megmagyarázhatatlan fájdalom. A tartós, ismeretlen eredetű fájdalom, főleg ha nem sérüléshez kapcsolódik, a rák egyik figyelmeztető jele lehet. Az ilyen típusú fájdalmak a test bármely pontján jelentkezhetnek, és az idő múlásával sem enyhülnek, sőt, bizonyos esetekben akár intenzitásuk erősödhet. Sárgasság. A bőr és a szemek elsárgulása már nagyon komoly tünet és máj vagy hasnyálmirigy rákra utalhat. Ha a tumor elzárja az epevezetéket, az epe visszajut a véráramba, így okozva sárgaságot az említett területeken. A sötét vizelet, világos széklet és a visszatérő hasi fájdalom szintén jelezheti az említett ráktípusok meglétét. Állandó láz. A visszatérő, megmagyarázhatatlan láz vérképzőszervi rákokra utalhat. A leukémia és limfóma ciklikus lázakat, éjszakai izzadást és fogyást okozhat. Ha a lázad 2 hét alatt sem múlik el, úgy azonnal fordulj orvoshoz. Végezetül elmondhatjuk, hogy a testünk egy nagyon jól működő rendszerként funkcionál, ami igyekszik folyamatosan jeleket küldeni számunkra. Ha megtanulod ezeket a jeleket megfelelően értelmezni, úgy garantáltan jobban gondoskodhatsz egészséged megőrzéséről. Te mennyire veszed komolyan tested jelzéseit? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.